coach képzéseink vannak. A coach a mi értelmezésünkben azt jelenti, hogy ember és életjobbító. A coach az egy szakma. Hát most már szerintem a bolygón több mint 100 000 coach van, úgy összességében. És mit csinálnak a coachok? Hát akinek van valamilyen problémája az életével kapcsolatban, például mondjuk önmagával, vagy a párjával, vagy a szüleivel, gyerekeivel, stb. Stb. Vagy más emberekkel, akkor a coach segít abban, hogy rávezeti a probléma valódi okára, és rávezeti a megoldásra. Tehát egy coach képes arra, hogy megtalálja egy probléma valódi okát, és a tényleges megoldást is. Na most, ha egy ember képes arra, hogy másnak segítsen abban, hogy megtalálja a problémája valódi okát, akkor képes arra, hogy saját magának a saját problémájával is kapcsolatban megtalálja az okot, és ha ismeri a megoldásokat, akkor nyilván a saját problémájával kapcsolatban is ismerheti a megoldásokat. Tehát a coach, mondhatnánk azt, hogy ilyen segítő terület, de mivel szakma, pénzkeresésre is szolgál. Az azt jelenti, hogy vannak olyan vállalatok, akik alkalmaznak coachokat, általában ezek inkább nagyobb vállalatok. Tehát már nem pszichológusokat alkalmaznak, nem coachokat. Vannak olyan vállalkozók, akik coach vállalkozást működtetnek, és hozzájuk járnak olyan emberek, akiknek az élettel kapcsolatban problémáik vannak, és szeretnék megoldani. De hogy általánosan a coach az nem tanítja arra az embereket, hogy mit kell tenniük, hanem csak rávezeti a megoldásra. Tehát lehet, hogy egy bizonyos problémával kapcsolatban az illető fog tudni boldogulni, de ha esetleg jön még egy probléma az életében, akkor az külön coachingolás. A coachok óradíja az olyan 3000 és 30 000 forint között alakul. Tehát én már hallottam olyanról, hogy valaki elment coachhoz coachingolni, mármint úgy érte, hogy őt coachingolták, és tudom én, ez egy külföldi coach volt, és ilyen 4 millió forintot fizetett ki a coachnak. Nyilván nem forintban, hanem annak megfelelő valutában. Tehát a coachok ezt csinálják, így működnek, kivétel a Nyílt Akadémia coach tanulói, illetve majd akik itt coachok lesznek. Miért kivétel? Mert én például külsősöket nem coachingolok. Tehát én például pénzért nem coachingolok. Egyszer fordult elő életemben, hogy pénzért coachingoltam. Az azt jelenti, hogy külsős volt. És azt mondtam, hogy jó, akkor ez volt az első, meg az utolsó, és ez hát már sok évvel ezelőtt volt, mert ugye 10 éve kezdtem a coachok oktatását, de akkor még hát nem a coachok oktatását kezdtem, a személyiségfejlesztő képzés, és akkor 2013-tól, tehát ez a pontosabb dátum, 2013 nyarától kezdtem el a coachok képzését. Milyen alapon?
Hát olyan alapon, hogy 87-ben kezdtem el az emberekkel való foglalkozást, 91-től kezdtem embereket szervezni, 93-tól tanítok, vezetek embereket, és ugye elsősorban mire szerettem mindig tanítani embereket? Azt, amit én tudok elsősorban, másodszorban pedig az élet és az ember működésével kapcsolatos dolgokra. És egyszer csak 2003-ban, vagy 13-ban akarom mondani, 13-ban rájöttem, hogy van egy ilyen szakma, és hát az pont ugyanúgy néz ki, mint amit én tanítottam, azzal a különbséggel, hogy én bőségesebb dolgokat tanítottam már előtte is, mint amit a coachok tanítanak. Tehát ugye a coach képzések az alapvetően ugye nem sok területre korlátozódnak, na most én viszont igyekszem az egész életre vonatkozó tanítást és az ember működésére vonatkozó tanítást átadni az emberek számára. Tehát ugye mi nagy mértékben eltérünk a többi coachképző intézménytől. Még egy nagyon fontos dologban, illetve nem még egy dologban, hanem több dologban is eltérünk. Tehát ugye az első az volt, hogy sokkal bőségesebb, sokkal tágabb területre nyújtunk tudást, és mondhatjuk azt, hogy akár alaposabbat is. A másik, hogy lehetőséget biztosítunk az emberek számára arra, hogy a tanulás során akár a gyakorlatba átvigyék a tudásukat. Ez csak egy esetben lehetséges, hogyha az illető elkezd létrehozni egy saját csapatot. De nyilván nem olyan emberekből, akik coachingolásra szorulnak, hanem olyan emberekből, akik tanulni szeretnének. Tehát a csapat létrehozása az abból a célból történik, hogy tanuljanak az emberek. Tehát hogy ők is részt vegyenek ugyanúgy, mint a szervező a coach képzésekben. Ennek van egy érdekeltségi lehetősége is, tehát ami azt jelenti, hogy ez javadalmazva van, ha valaki tanulókat szervez, méghozzá a tandíj befizetéséhez képest egy igen magas százalékban javadalmazva van, mondhatjuk azt, hogy páratlanul magas százalékban, ráadásul olyan mértékben, vagy olyan módon, hogy ameddig itt tanul az illető, aki szervezte, tanulónak köt, az minden tandíj befizetése után jövedelmet kap. Az azt jelenti, hogy vannak olyan tanulók, akik nem csak tanulnak itt, hanem igénybe vették a tanulói szervezés lehetőségét. Kezdetben ez mondjuk csak annyi volt, hogy a tandíját kiegészítette ebből az összegből, tehát kevesebb tandíjat kellett fizetni, majd kis idő múlva elérte azt, hogy ne kelljen a tandíjért fizetnie, mert a szervezésből származó jutalék az finanszírozza a tandíját, és hát vannak olyan emberek, akik igen jó jövedelmet keresnek a szervezésből, ami azt jelenti, hogy nyilván számít, hogy ki mennyi tanulót szervez. A tanulói szervezés egyébként módszerek alapján történik, méghozzá működő módszerek alapján történik, hiszen én 91-től szervezek embereket, és konkrét ilyen tanulói szerepkörbe 2010 óta szervezek embereket, tehát 11 éve. És hála Istennek elértük ezzel a területtel is, hogy jelenleg mi vagyunk
Magyarországon a legnagyobb coachképző intézmény, és úgy is el fogjuk érni, hogy a világon mi legyünk a legnagyobb coachképző intézmény. Tehát ez azt jelenti, hogy részben ugye vannak akik kihasználják azt a lehetőséget is, hogy nem csak tanulnak és fejlődnek, nem csak megoldják ezáltal az élethelyzeteiket, megoldják a problémáikat, vagy megelőzik a problémáikat, megvalósítják a céljaikat, hanem ebben tudnak segíteni azoknak a személyeknek, akiket ők szerveztek tanulónak, és akiket a tanulóik szerveztek, meg a tanulóiknak a tanulói szerveztek. Tehát ugye itt vannak olyan emberek, akiknek mit tudom én, kisebb csoportja van, mit tudom én, mondjuk 10 fő alatt, vannak olyan emberek akiknek a csoportjuk már 100 fő alatt van, vannak olyan emberek akiknek a csoportjuk 1000 fő alatt van, hoppá, 1000 fő alatt, és vannak olyanok akiknek e fölött, oké? Tehát ami azt jelenti, hogy ez egy lehetőség is azok számára, akik coachingolni szeretnének. Na most akármennyi a coachoknak a óradíja, akármennyi, akár mondjuk 30 000 forint óránként, nem szorulok rá, oké? Tehát gyakorlatilag az elmúlt években nem tudtak olyan összeget mondani, hogy én coachingoljak, mert ezek nálam elvek. Nem tudom, elég világos voltam. Tehát nekem az elveim nem megvehetőek. Nem is voltak sose, nem is lesznek sose. Tehát én pénzért sem változtatom meg az elveimet. Világos ez? Ezt nem is tudták elérni sose, hogy pénzért megváltoztassam az elveimet, és nem is fogják sohasem elérni, hogy pénzért megváltoztassam az elveimet. Ez lehet, hogy egy furcsa dolog, mert ugye azt mondják, azt tanítják, hogy a legtöbb ember megvásárolható, de a legtöbb. És vannak olyanok, akik nem. Oké? Tehát nem arról van szó, hogy mindenki megvásárolható. Bár olyat is hallottam már a tanítások során, hogy mindenkinek van egy ára. Nem biztos. Jó? Ezt csak azért mondják, hogy felfújják ezt a dolgot.